Egy nagy transatlanti hasadásnak vagyunk a tanúi. Amerika a béke oldalán van, azért dolgozik, azért tárgyal, hogy tűzszünetet és békét érjen el, az európai országok pedig a háború folytatása mellett érvelnek, és azért dolgoznak. Trump elnök úr érkezése előtt az amerikaiak meg az európaiak egyékenyen árultak, egy malomban őröltek, mindegyik a háború oldalán volt. Az új amerikai vezetés ebből kiszáll, és azt mondja, hogy az a feladat, hogy békét teremtsünk. Szerintem nekünk meg nem volna semmi más dolgunk, mint hogy az amerikai törekvéseket, béketörekvéseket kéne teljes mellszélességgel támogatnunk. És nem az amerikaival szemben álló háborús stratégiát kéne tervezni, illetve végrehajtani, ahogy a legtöbb európai ország teszi. Vagyunk azért néhányan, akik ezzel nem értünk egyet. Az európaiak, mondhatnám, hogy mi európaiak kaptunk egy esélyt. De amikor a minszki megállapodás volt, az egy béke megállapodás volt Ukrajna és Oroszország között. És akkor mi európaiak úgy döntöttünk, hogy ezt a megállapodást a két legnagyobb európai katonai hatalom, Franciaország és Németország garantálja. A minszki megállapodást azért 4-en is írták alá. És az igazság az, hogy nem tudtuk betartatni ezt a megállapodást. Tehát az európai garancia nem volt elegendő. Az derült ki, hogy Európának nincs elegendő ereje és képessége arra, hogy egy ilyen béke megállapodást betartasson. De erre nem a háború a válasz, hanem az, hogy akkor keressünk valakit, aki be tudja tartatni.